Nagyon sok szeretettel köszöntjük Önöket itt a tanévkezdő gatyábarázó fizika órán. Fölkérném Sarraf Hasszán urat, hogy legyen szíves megnyitni a rendezvényt. Szeretettel üdvözlök mindenkit, külön üdvözlöm a leendő BME-seket. Nagyon várjuk ezt a társaságot jövőre, meg pár éven belül. Itt látom, különböző korosztályhoz tartoznak. És ez a hely, ahol azt mondhatom, hogy hitelesen beszélhetünk a fizikáról. Hartland tanár úr vállalkozott arra, hogy ezt az érdekes órát ő tartja meg. Én nem akarom szaporítani a szót, csak az egyetem vezetése nevében szeretném azt külön kiemelni, hogy érdemes a fizikára figyelni. Ezek a jelenségek, majd észre fogják venni, miért remeg a hangom, mert kaptam egy feladatot, ami életveszélyes, ezt majd én fogom csinálni, azért kicsit remegek már most is, de azért nem akarom a poént itt az elején elrontani. Azt szeretném kérni, hogy figyeljenek jól, ez az egy óra nagyon érdekes lesz, sajnos én nem tudok végig itt maradni, mert szabad ember voltam, most már nem vagyok szabad, nekem még van dolgom délután, de azért erre a feladatra, amire lettem beállítva, ezt el fogom végezni. Még egyszer örülök, hogy ilyen sokan itt vannak, és természetesen felvétel készül. Elvileg benyomtuk a közvetítést, de ez offline módon lesz elérhető majd a YouTube-on, majd a többi részletet, ez biztos elmondod később. Köszönöm, én ennyit szerettem az elején, és izgatottan várom én is. Parancsot. Köszönöm szépen, és akkor szerintem annyit szeretnék az egészhez hozzátenni, hogy a tanévkezdő gatyábarázó fizika, ez már gyakorlatilag hagyományá kezdít válni nálunk, és a tanévvel elkezdésének az az egyik izgalmas része, hogy egy kicsit mindenki elfeledje a nyarat, és feszültségi szintre kerüljünk. Van egy nagyon érdekes emlékem a középiskolából. A fizika órán egy hölgytől tanultuk a fizikát, és hát azt kell mondjam, hogy meghatározó volt az ő szerepe. Az egyik alkalommal, körülbelül egy hónappal azután, hogy elkezdtük a szeptember 1-i tanévkezdést, egy hónappal utána bejött, és akkor addigra minket már nagyjából ismert, hogy nagyjából, tehát nem teljesen, de nagyjából ismert, és tudta, hogy ki az, akinek nincsenek gátlásai, tehát aki ugye el tudja ereszteni magát, és föltette az osztálynak azt a kérdést, hogy ki az, aki szeretne a fejemen kalapáccsal diót törni. És akkor rögtön fogta is, letett az asztalra egy kalapácsot és egy diót, hogy lássuk, hogy tényleg komolyan gondolta. Most ugye neki tehát annyi előnye volt, hogy pontosan amikor minden kéz egyszerre kézbe lendült, hogy hát gondolták, hogy a fizikórának hamar véget vetünk, akkor az egyszerre lendülő ezek közül kiválasztotta jó érzékkel azt, akiről tudta, hogy nem fél oda sújtani az ő fejére. Tehát az okok kérdésem az, és csak olyanok jelentkezzenek, akik nem félnek kalapáccsal nagyot ütni, hogy ki az, aki szívesen megtörne a fejemen néhány diót. Gyere ki. Oké. És akkor ugye a fizika kísérletekről általánosságban szeretnék beszélni. Nagyon köszönöm, hogy jelentkeztél. Gyere, állj ide mellém. És akkor engem Hertlen Károlynak hívnak. Péter. No, Péter, az első dolog az lesz, hogy az eszközökről, nehogy azt mondja valaki, hogy ezek ilyen bűvész kellékek, meg kéne győződni, ez tényleg kalapács. Erről meg kéne győződni, hogy tényleg dió. Hát minimum tapogasd meg, csak csinálj úgy, mintha érdeklődnél iránta. És akkor, hogy fölérjed a fejemet, én akkor ide le fogok ülni, és akkor már előre hoztam is magammal a széket, és akkor a fejemen kell diót törni. Annyi lesz, hogy fizika óráról szóljon a történet, letetted a diót egyébként, nem kell egyszerre mindent a kezedbe venni. Én ezt a vastömböt, ez egy 5 kg-os közércsúly, fölrakom a fejemre, és nézd meg, hogy csak úgy támasztom meg az ujjammal, hogy ne tudjon oldalra lecsúszni, és az a kérésem, hogy legyél szíves diót törni ezen a vasdarabon. Jó, tehát a vasdarabot csak a fejem támasztja. Na, gyerünk, kezdjél neki. Azt mondtad, hogy nem félsz oda sújtani. Úgy van. A fizika kísérleteknek nagyon fontos ismérve az, hogy megismételhetők, tehát akkor ez azt jelenti, hogy meg fogjuk a kísérletet ismételni. Jó?
Úgy van. A következő diónak a megtörése után, mert ugye nem csak egyszer, kétszer, háromszor is meg tudjuk ismételni, úgy is van. Fogod? Úgy van. Most szeretném elmondani, Péter, neked, hogy a fizika kisednek van egy másik nagyon fontos dolga, a fizika jelenségek objektívek. Tudod, ez mit jelent? Ez nem elmondom neked, ez azt jelenti, hogy teljesen mindegy, hogy fizika tudással rendelkezik, vagy nem rendelkezik a kísérletező személy. Tehát most megnézzük, hogy ez tényleg így van-e. Most az első kérdés, hogy kell-e az a vastömb neked? Jó, akkor használjuk a vastömböt. És hát a helyzet az, hogy akkor hasonlóképpen legyészes megtámasztani, mint hogy én is tettem azt. És akkor a kísérletről szeretném elmondani, nem másról szól, mint Newtonnak a törvényéről, a tehetetlenség törvényéről. A tehetetlenség a testeknek az a fajta tulajdonsága, hogy ellene szegülnek annak a testek, hogy megváltoztassuk az ő mozgásállapotát. És tulajdonképpen ez a jelenség az, ami Pétert is, meg engem is megment attól, hogy egy kicsit is fájjon. Jól mondom, Péter? Már túl vagy az első ijegységen, remélem. Jó, tehát akkor szerintem mindenki láthatja, hogy többször elvégezve a kísérletet, ugyanaz a végeredmény, a vastömb ellene szegül annak, hogy a mozgásállapota megváltozzék, és ennek eredményeként Péter is, meg én is jó hangulatban végeztük a kísérletet. Hogy még jobban megértsék a kísérletet, megkérem Pétert, hogy legyen szes így megtartani, állj föl kérlek, jó? Tehát, hogy a kamerának a magassága meg a kísérlet menjen. Én azt fogom tenni, hogy megfogom ezt a diót, és most az oldalán fogom elvégezni a kísérletet. Tehát nézzék meg, megtöröm, darabokra törik. Bírod még, Péter, mert akkor még egy párat megtörnék. Szerintem jól látszik, hogy alig-alig mozdul meg a vastömb. Köszönöm szépen. Köszönöm a segítséget, foglalj helyet. És hát akkor tulajdonképpen a kísérlet segítségével, tehát még egyszer a tehetetlenségről beszéltünk. A tehetetlenség egyébként, aki irodalomból járatos vagy hát a magyar nyelvben, akkor az általában maga ez a szó az nem egy pozitív történetet jelent, ami azt jelenti, hogy amikor azt mondjuk, hogy tehetetlen, akkor az legtöbb esetben az ember azt gondolja, hogy nem dicsérik, ez még hagyján, de általában nem jelent jót, ha valakiről azt mondjuk, hogy tehetetlen. És hát a kísérletekről beszéltük, hogy objektívek, vagyis a tudatunktól, a fizika tudásunktól függetlenül mindenkinek egyformán kell sikerülni, megismételhetőnek is kell lenni, éppen ezért akkor most megcsináljuk ezt a kísérletet nagyban. És most jön az, hogy kérem a segítőket. Hasszán lesz a Saraf Hasszán, Dékán úrra szólítom, hogy segítsen elvégezni a kísérletet. A kísérletet úgy fogjuk nagyban elvégezni, hogy megnövelünk mindent egy kicsit nagyobbra. A dió helyett egy téglát fogok választani. Itt van a tégla. És a kalapácsot is egy kicsit nagyobbra fogjuk venni, és a vasdarabot is egy kicsit nagyobbra fogjuk venni. Tehát az eszközeink itt láthatók. Kalapács. De ez szubjektív maradjon. Igen, jó. Az biztos, hogy én ide fogok fölfeküdni, és a mellemben fogja dékán úr eltörni a vasat, a téglát. Bocsánat. És akkor ugye az egyiket majd a mellemre fogom tenni, a másikat a fejemre, főleg azért, hogy még véletlenül se az szétrepülő szilánkok megsértsék az arcomat. Tehát jövünk ide. Kényelmes. Jöhet ide. Vas. Úgy. Jöhet a másik vas. Úgy. Ide tesszük rá a téglát. És akkor én letakarom a fejemet, mert van esély arra, hogy a téglának a törmelékei mennek, és kedves dékán úr, legyél szíves elvégezni a kísérletet. Azt fogjuk mondani, hogy a
megverik a sikeres embereket. Mehet. Még ha van apróbrat is lehet zúzni. Jó. Köszönöm szépen. És akkor azt hiszem mindenki látja, hogy a fizika hogy működik. Egybe vagy mi? Még egybe. Annyit szeretnék elmondani, hogy most egy fél másodpercnyi technikai szünet, mert azt ígértem, hogy a tanteremnek nem tesszük tönkre a padlóját, és legalábbis a nagyját, ahol járkálni fogok, azt én félre söpröm. És akkor mindenki láthatta azt, hogy a tehetetlenség az fizikából mit jelent. Azt kell mondjam, hogy a tehetetlenség az nem olyan, hogy vagy örülünk neki, vagy nem, hanem azt lehet mondani, hogy attól függ. Ez azt jelenti, hogy például, hogyha valaki kimegy futballpályára, és mondjuk valakit el kell sodorni, hogy a labdához hozzáférjen, világosan látja mindenki azt, hogy ilyenkor a tehetetlenség, a nagy tömeg jól jön. Abban az esetben, ha viszont valaki biciklizik, és egy downhill biciklivel megy lefelé, és már jó nagy sebessége van, és a fékei elromlottak a biciklinek, akkor már nem örülünk a nagy tehetetlenségünknek, azt hiszem ezt is mindenki megértheti. Van még egy kísérlet, ami a tehetetlenséggel foglalkozik, én ezt lerakom. Aha, itt van a kalapács. Az a helyzet, hogy olyan nehéz ez a vasdarab, hogy ha nem úgy teszem le a vasdarabot, hogy alá tudjak nyúlni, akkor nem könnyű fölemelni a földről. Tehát én most csak arra figyelek, hogy úgy legyen föltéve, hogy ez még ott legyen. Na, tehát akkor még egy kísérlet maradt a tehetetlenségre. Erről annyit mondanék, hogyha azért, hogyha van kedve valakinek otthon, megcsinálhatja. Mutatom, mi kell hozzá. Kell hozzá egy krumpli. Lehetőleg ilyen szép nagy krumplit kéne választani, hoztam többet is. És kell hozzá egy kés, egy szép nagy kés. Kell hozzá egy másik, egy gumikalapács. Ennyi a történet. És akkor a kést szépen beleszúrja az ember ide a krumpliba. Így. És akkor megfogom a kést. Tessék, vegyen, és a kés végét elkezdem kalapáccsal ütni. Ha van kedvük, vagy van kedvetek, próbáljátok meg kitalálni, hogy vajon mi fog történni. Nem kell nekem elmondani, elég, ha magatokban végig gondoljátok. Most erre nincs nagyon idő, hogy embereket felszólítgassak. Minden esetre érdemes megnézni, hogy ami történik, az szintén a tehetetlenség segítségével magyarázható meg. Pontosan mi is történik? Hát ráütök erre a késre, ezzel a kalapáccsal. Pillanatokon belül az ütközés révén a kés mozgási energiához, sebességhez jut, és tulajdonképpen a sebesség változását ezzel az ütközéssel kényszerítjük ki. A késre felszúrt krumplinak viszonylag nagy a surlódása, de a surlódási erő kevés ahhoz, hogy fölvegye ugyanazt a sebességet a krumpli, mint a késnek a sebessége, és éppen ezért úgy látjuk, mintha jönne fölfelé. Valójában lassítva az történik, hogy ráüt az ember egyet, elindul a kés lefelé, és a krumpli pedig marad a helyén. Tehát ez nagyon egyszerű. Otthon, ha van kedvetek, kipróbáltjátok. Azért én azt mondom, hogy nem árt a szülői felügyelet ehhez. Tehát azért nem egy túlzottan, hogy is nem, gyerekbarát kísérlet, de szerintem mindenképpen érdemes. Jó. Még egy kis rendezkedés után, akkor nézzük a következő kísérletet. A következő kísérletnek a főszereplője egy saját magam készítette eszköz lesz. Mutatom az eszköznek a részeit. Hát van először is egy falap, ami nem is egy darab, hanem rögtön kettő. És a két falap úgy van megcsinálva, a sarkain át van fúrva az egyik, a másikból pedig ilyen oszlopocskák vannak rögzítve, hogy tulajdonképpen ezek az oszlopok ezt a deszkát megvezetik. Oldalirányba nem tud elcsúszni. Ha
a két deszkalap közé meg be fogok tenni egy ilyen zacskót, nem tudom, láttatok már ilyet. Ebben jellemzően üdítő szokott lenni, rostos üdítő, ez egy 10 literes, és ezt fogjuk ide betenni a két falap közé. Jó. És ugye ennek a kifolyó része úgy van megcsinálva, hogy tehát egy ilyen szerkezet segítségével teljes egészében nyitva van. És most én ezt hozzákapcsolom, ezt a csődarabot, és belefújjunk ebbe a csőbe. Azt hiszem, szépen látszik az, hogy ennek a módszernek a segítségével, a középfújt levegővel föl tudtuk a felső deszkát emelni. Az is látszik, hogyha hagyom szabadon eltávozni a levegőt, akkor ebben a saját súlyával még a segítség, a kezemmel még segítem, akkor tulajdonképpen ebben egy emelőt tudtunk létrehozni. A kérdés az, hogy a fizika tudásunk segítségével ki tudjuk-e számolni, meg tudjuk-e becsülni, hogy mégis mekkora súlyt lehet ezzel az emelővel fölemelni. Világos, hogy most kéne valami, ami... Ha van kedve valakinek kipróbálni, hogy föl tudom emelni, tegye föl a kezét. Tehát jelentkezni, aki elvállalja, hogy föláll, gyere. Gyere ki. Jöhetsz te is, persze. Meg kettőtökkel fogunk kísérletezni. Az a lényege a dolgoknak, hogy addig, amíg ők ide kiérnek, megmondom, hogy én, ha fizikát tanítanék, hogyan próbálnám rávenni a gyerekeket, hogy számoljanak velem együtt. Az első és leglényegesebb dolog, ki kell próbálni, gyertek ide az asztal mögé. Jó, tehát megnézzük közösen, hogy is lehet ezt kiszámolni. Az egyik leglényegesebb dolog, hogy itt van ez a zacskó, és ennek a zacskónak meg kéne mérni ezt a méretét és ezt a méretét, mert ugye ez lesz a két deszka közötti felület, ahol a levegő nyomása, amit én a tüdőmmel belepréselek ebbe a zacskóba, akkor gyere, föl kéne mászni az asztalra. Jó? Föl tudsz mászni? Jó. Egyelőre megnézzük, hogy őt föl tudjuk emelni, és azt kéne, hogy ide fölállni, itt legyen a két sarkad. Jó? Egyébként, hogyha mielőtt leesnél, majd én fogom a kezedet. No, tehát akkor tessék figyelni. Azt hiszem, hogy nem kérdés, hogy fölemeltük, ez a sustorgás mutatja is, hogy most ereszkedik lefelé. Az lenne a kérdés, hogy állj mellé. Jó, tehát akkor emeljük a tétet. Az a lényege, hogy jó, kapaszkodjatok össze, és majd segítek, hogy ne essetek el. Szerintem itt is elmondhatjuk, hogy sikerült őket fölemelni. Köszönöm szépen, üljetek le a helyetekre, óvatosan lépjetek le. Jövök, segítek. Jó. Óvatosan üljetek le, és akkor nézzük meg, hogy ahhoz, hogy ezt a kísérletet matematikus módjára, tehát le tudjuk írni, képletekbe tudjuk önteni, ugye, az emelőerőt, az két dolog fogja meghatározni, hogy mekkora lesz. Az egyik, hogy mekkora az zacskónak a felülete. A másik pedig az lesz, hogy mekkora nyomással tudok én levegőt belefújni ebbe a csőbe. Ez utóbbi az izgalmas igazán, mert az emberi tüdőnek nem túl nagy a nyomása, amit ki tud fejteni. Ha van kedvetek, és esetleg van hozzá lehetőségetek, egy ilyen csővel, ha elmentek egy uszodába, és az egyik végét leeresztették mondjuk másfél méter mélységre, és megpróbáltok a másfél méter mélységben buborékokat fújni, én azt mondom, hogy csak a nagyon jó, erős tüdejű embereknek megy ez. Tehát a tüdőnek különböző embereknek más és más
az ereje, tehát az, hogy mekkora nyomással tud venni. Tehát ez azt jelenti, hogy ha mondjuk 150 cm mélységre az ember le tud fújni, akkor pontosan tudjuk, hogy ott mekkora a hidrosztatikai nyomás, és ha tudjuk a hidrosztatikai nyomásnak a nagyságát, akkor ez lesz az egyik adatunk, tehát a csőből érkező nyomás, a levegőnek a nyomása. Már csak azt kell megnézni, hogy ennek az acskónak az egyik irányba 35, a másik irányba pedig 30 cm a nagysága, és ennek eredményeként akkor az adataink megvannak. A felületet kell kiszámolni, ugye 30 cm x 35 cm és 150 cm vízoszlop. Ha valaki ezt kiszámolja és összeprecízen utána néz, azt fog kérni, hogy egy mázsa és 50 kiló súly emelhető föl ebben. Tehát igazából amiről szól a kísérlet, hogy a felület nagyságának igen nagy szerepe van, hiszen ha megnézitek, ez egy viszonylag a kísérletünkben ez egy nagyon meghatározó ennek a zacskónak a felülete. Hát hogyha megcsináltuk a kísérletet dióval és téglával, akkor most nézzük egy ehhez hasonló kísérletet egy picit nagyobban. Maga az eszköz, amit szeretnék megmutatni, azért ide fölteszem az asztalra, hogy az operatőrünknek is jó legyen a dolga. Ezúton szeretném megköszönni Sarkadi Tamás barátomnak, aki a Műegyetem Fizika Intézetében az egyik oktató, aki fizikával szokta gyötörni a fiatalságot, és eljött és segít nekünk fölvenni ezeket a dolgokat. Nézzük az eszközt, ami itt előttem van. Van egy vastagabb deszka, meg egy vékonyabb deszka, és ez a két deszka asztalos szorítókkal össze van szorítva egymáshoz. A két deszka közé egy palackot raktunk, ez a palack a szorítástól teljesen laposra kilaposodott. A deszkánkról tudjuk, hogy 10 cm, ez a szélessége. A palacnak pedig megmértem, mielőtt elindultam, az átmérője 100 mm-es, vagy ha úgy tetszik, 10 cm-es. Vagyis, ha jól megnézzük, akkor a palack a két deszka között egy jól meghatározható területen fogja feszíteni ezt a két deszkát, hogyha nyomást hozunk bele. Én készültem, és mielőtt a palackot ide behoztam, leszereltem róla azt az acskót, vagy azt a feliratot, ami rajta volt, és tulajdonképpen ez így pontosan körbeéri az edényt, és hogyha fogja az ember ezt félbehajtja, akkor ekkora felületünk van, ekkora felületen fog jönni létre a nyomás, ekkora felületen fogja támadni a két deszka között az erővel a palacka rész. Ugye ez a része 10 cm, ez a része 15,7 cm. Mit gondoltok, hogy számoltam ki? Csak ugye gatyábarázóról van szó, tehát akkor elevenítsük fel azokat, amit matematika órán tanultunk. Mit tanultunk matematika órán? Azt tanultunk, hogy itt van a palack, 10 cm-es az átmérője, akkor mennyi lesz a kerülete? Hát, hogyha minden igaz, akkor 2R/π, vagy D/π-vel kéne számolni. Ez azt jelenti, hogy pontosan körbe 314 mm lesz, annak a fele pedig 15,7 cm. Itt közben még átváltás is volt, milliméterből centiméterre váltottunk. Tehát mindenképpen ez a lényege. Ezt már nem tüdővel fogom fújni, mert ehhez kevés lennék, azt előre tudom. Viszont építettem egy kupakot. Ebbe a kupakba én beszereltem egy úgynevezett traktorszelepet. Ezen keresztül fogjuk tudni majd fölpumpálni ezt a deszkát, a két deszka között levő palackot, tehát ez itt megvan. Én hoztam megfelelő pumpát is. Ez egy bicikli pumpa, és az van itt rajta, hogy ez egy viszonylag a bicikli pumpák között az igényesebb úgynevezett ilyen bicikli műszerész pumpa. Attól izgalmas, hogy ennek a végnyomás, amit létre tudunk hozni, a 11 bár nyomás, tehát ez általában csak a versenybringák közül is, csak a szingókkal ellátott bringákhoz szokott ekkora nyomás kelleni, tehát mindenképpen ezzel fogunk kísérletezni. És akkor megnézzük, hogy a
pumpálás, vagy a deszka az erősebb. És akkor nézzük is csak meg. Így. Jó. Elkezdem pumpálni, és mit látunk? Hát azt látjuk, hogy a palack egyre jobban megfeszül, és egyre több és több hely van a deszkák között. Tulajdonképpen, ha megnézitek, akkor ott lehet látni, hogy a deszkák azok már lényegesen távolabb vannak egymáshoz, mint a kísérletünk elején. Amit érdemes nézni, hogy nem más, mint egy kézzel végzem a kísérletet. Közben nagyon akarom, le is olvashatnám a nyomást. Amire kíváncsi leszek, hogy mekkora a legnagyobb nyomás, miközben a kísérletet végezzük. Azt hiszem, hogy mindenki láthatja, hogy a fizika tudás az hatalom. És hát az, hogy sikerült eltörni a deszkát, szerintem senki nem vitatja. Úgyhogy a kísérlet két dologról is szól. Ha meggondoljátok, egy ilyen deszkát egy kézzel törtem el. Egy kicsit a fizika tudásomat hozzáadtam az én karom erejéhez, és azért ezt a deszkát azt hiszem, hogy ha megkérdezitek, mekkora erővel lehet eltörni, hát én, most nem volt nagyobb ez az erő, mint 4 bar. 4 bar. Ha ezt kiszámoljátok, ugye akkor azt kell, kicsit vegyünk vissza a számoláshoz, tudom, hogy imádtok számolni. Fizika órán semmi más nem szeretnétek, csak az elejétől végéig számolni, de azért ezt higgyétek meg, ez fontos dolog. Amikor én készülök ezekre a kísérletekre, ez csak egyféleképpen lehet, hogy meg kell tervezni, ki kell számolni, mérnöki módon, utána járni, hiszen az elszabaduló energiák, azért az irátok lehetnének veszélyesek is, ha meggondoljuk, nem? Tehát azért ez egy elég meglepő kísérlet volt, nem? Úgy vettem észre, hogy kicsit megijedtél, de van ilyen egyébként, hogy először én is megrettentem ettől a kísérlettől, de gondoltam, hogy ezt látni kell mindenkinek. Na tehát ugye, akkor van egyszer 10 mm, vagy 100 mm a deszkának a szélessége, 15,7 cm, ezt összeszorozzuk, akkor a 157 négyzetcentiméter lesz. És a 157 négyzetcentimétert, hogyha beszorozzuk 4 bárral, akkor az körülbelül olyan 680 kg-nak megfelelő súlyról beszélünk. Tehát mint hogyha 680 kg-nyi súlyt raktunk volna erre a deszkára, az világos, hogy azt ez a vékony deszka nem fogja kibírni. Az alsó rövökbe kibírta, de nézzétek meg, mennyivel vastagabb. Jó, tehát akkor mindenképpen ezt a részét érdemes megnézni. No, és hogy a... Igen, üdvözlő, izgatott. Jó, akkor egy kicsit most nézzünk valami vidám. Úgy értem, hogy egy kicsit lájtosabb kísérletet. A kísérlet nem másról szól, mint hogy egy szívószálból fogunk megtanulni, csinálni egy hangképző eszközt, és itt én letettem valahová, hova letettem a ollómat. Megvan. Tehát akkor ezek kellenek hozzá, kell hozzá egy olló, egy fogó és szívószál. Hát a szívószálról rossz hírem van, az most már csak az Európai Unión kívül vásárolható ilyen műanyag szívószál, de szerencsére úgy voltam, nyáron voltam Szerbiában, tehát be tudtam szerezni megfelelő mennyiségű szívószálat. Az első lépés, hogy ezt a műanyag szívószálat az ember megnyújtja, ez egyik kezével a fogóval, másik kezével a kezével fog, és nem túlzottan nagy sebességgel elkezdjük nyújtani, és akkor a szívószál végeig elvékonyodik. Ebből ki tudunk alakítani egy úgynevezett nyelvsípot. Ez a nyelvsíp úgy néz ki, hogy innen is körülbelül 45 fokos szögben kinyitjuk. A legvégéből érdemes egy picit levágni, és ezt pedig fogja az ember is egy kicsit így megpuhítgatja, és hogyha kellően jól megpuhítottuk, akkor semmi tennivalónk nincs, csak ide kettő közé be kell fújni. Tehát egy szívószál dudát tudtunk csinálni,
ennek a szívószál dudának a működésével szeretném, hogyha megértenétek, hogy hogyan működik. Nagyon egyszerű dolgom van, hiszen azt kell látni, hogy van két vékony kis lemezke, és a két vékony kis lemezke közé kell befújni. Az azt jelenti, hogy a lemezkének itt a tetején és az alján nyugalomban áll a levegő, és a két lemezke között ott pedig sűvít a levegő nagy sebességgel. Bernoulli törvénye azt mondja ki, hogy ahol az áramló közeg, legyen az folyadék vagy gázhalmaz állapotú, ott nagy a sebesség, ott lecsökken a nyomás. Vagyis az azt jelenti, hogy a lemezkék között és a lemezkéken kívül más lesz a nyomás. Kívül nagyobb, belül kisebb, ha belefújok, akkor egy pillanatra becsukódik. Igen ám, de ha becsukódott, akkor belül is meg fog állni a levegő, és a rugalmasság miatt ismétlen kinyílik. Becsukódik, kinyílik. Ez azt jelenti, hogy az itt áramló levegő lengéseket fog kapni, elkezd kialakulni egy úgynevezett állóhullám, és ez az állóhullám lesz az, ami megszólal hangként. Hogy valójában ez az emelő részhez hogyan történik, szeretném megmutatni egy nagyon egyszerű kísérlettel. Itt van. Én azokat a kísérleti eszközöket szeretem, amiről nem kell elmagyarázni, hogy pontosan ez micsoda. Szerintem ilyet már többen láttatok. Tehát én most fogom és ide fújok egyet a tüdőmmel. És annak eredményeként, hogy itt áramlik a levegő, itt pedig ezen a részen nyugalomban van a levegő, nyomáskülönbséget tudunk létrehozni. Ez a nyomáskülönbség, figyeljétek meg, fölemeli ezt a papírt, és gyakorlatilag itt fog lebegni. Vagyis a felhajtó erejét, az aerodinamikai felhajtó erőt tudjuk ebben könnyedén bemutatni. Természetesen, hogyha ezt is szeretném egy kicsit erősebben bemutatni, nem, nincs ennek lehet akadálya, keresünk egy olyan szerkezetet, ami kicsit jobban tudja a szelet csapni. És ezzel a szerkezettel a bekapcsolom, több mint 150 km óránkénti sebességű szelet tudunk gerjeszteni. Na nézzük meg, hogy ez hogy tudja fölemelni a papírt. Így. Hát ezt csak ide fölé kell fújni. Azt hiszem, hogy elég meggyőző az, hogy az áramló levegőnek a nyomása az föl tud emelni, és ami még fontos, hogy itt azért a surlódásról sem szabad megfeledkezni, tehát tulajdonképpen, amikor ezt a kísérletet elvégeztem, akkor kettő dolgot tudtunk bemutatni. Az egyik, hogy emelkedik a papír, azáltal, hogy a papír két oldalán eltérő a levegőnek a sebessége, az áramló levegőnek a sebessége. Kinek nem tetszett ez a kísérlet? Mert ha azt mondjátok, hogy ismételjük meg, ki akarja látni még egyszer? Jó. Mert készültem még egy tekert papírral. Tehát akkor megnézhetjük a kísérletet még egyszer. Annyit szeretnék elmondani, hogy a kísérlet nem másról szól, mint hogy szeretnénk megmutatni egyszerű módszerekkel, hogy hogyan lehet a repülőgépek felszállásának alapjait például könnyedén megmutatni egy lakásban, tényleg egyszerű, könnyen felfogható eszközök segítségével, tehát akkor jön a levegőfújás. Szerintem eléggé meggyőző, és ha ugye abból indulunk, hogy a kísérletnek megismételhetőnek kell lenni, akkor szerintem kettő egyformán sikerült. Jó. Térjünk vissza a szívószál dudához, mert a szívószál dudától egy kis kétérő volt, hogy hogyan működik a szívószál duda. Azt mondtam, hogy a szívószál dudát, hogyha meghallgatjátok,
itt van ez a hang, ezt a hangot tudja produkálni a szívószál duda. Hogyha valahogy el tudnánk kérni, hogy a szívószál dudánk legyen rövidebb, akkor meg fog változni a szívószál dudának a hangja, jól lehet. A hangképző része az ugyanakkor a sebességgel nyílik, csukódik. Figyeljétek meg! Azt hiszem, hogy ez jól látszik. Abban az esetben... hogyha meg akarjátok pontosan érteni, hogy esetleg egy ismétlést azért fogok csinálni, hogyha nem figyeltetek elején, hogy hogy kell legyártani. Ez az első lépés, hogy megfogjuk fogóval a szívószál egyik végét. Nem túl nagy sebességgel, egyre növekvő erővel megnyújtjuk, és ebből a részből kialakítjuk a szívószálnak a nyelvecskét. Úgy hívják, hogy nyelvsíp. Nagyon hasonlóképpen működik a legtöbb fafúvósnak a hangképzése, tehát például az oboának is egy ilyen kis nyelvsíp van. Egy kicsivel bonyolultabb a kialakítása, de cserébe szebben szól az obó, tehát ezt most hadd nem mondjam. Szerintem ez pillanatokon belül működik. Egyébként, hogyha most ezek után hajlandóak vagytok kinyitni egy fizika könyvet, azt hiszem, hogy talán a 11-ben tanulják a hangtant, akkor ott meg lehet nézni, hogy hol kell elvágni a szívószál dudát ahhoz, hogy egy jól meghatározott hang szóljon. Akkor ez azt jelenti, hogy szeretnénk egy oktávos sípot készíteni, akkor a szívószál sípunknak ez a hossza, és hogyha a közepénél kinyitjuk, tehát a közepére készítünk egy lyukat, akkor, és ha jól csinálom, de majd mindjárt meglátjuk, hogy mennyire sikerül jól, akkor befogom, ezt a hangot ismeritek, tehát ha különböző helyekre elkészítjük ezeket a lyukakat, akkor egy oktávos hangsípot is lehet csinálni, amivel például éjjel 2 és 3 között a szomszédot el lehet szórakoztatni. Tehát mindenképpen azt gondolom, hogy ez egy megoldás lehet. Az a helyzet, hogy a szívószál dudánál az a leglényegesebb dolog, hogy szóljon szépen. Ha azt szeretnénk, hogy nem feltétlenül kell szépen szóljon, csak szóljon hangosan valami, hát arra is van megoldás. A megoldás nagyon egyszerű. Csinálunk egy szurkolói kürtöt közösen. A szurkolói kürtnek az alapja egy darab műanyagcső. Hol lehet ilyen műanyagcsövet venni, tudjátok? Nagyon egyszerű, kinyitjátok a mosogató, tehát a konyhában a mosogató alatt egy ekkora darab csövet bármikor találtok, csak fűrészt kell keresni hozzá. No, tehát akkor erre, nézzétek meg, ez egy léggömbnek levágtam az alját, és a léggömbbe beletettem egy ilyen csövecskét. Tehát akkor fogja az ember, ráteszi ezt a gumilapot, kezünkkel szépen rászorítjuk, így, oldalra elhúzom, belefújok egyet, ha megnézitek, akkor ez az eszköz, nem tudom, hogy kinek mennyi a tapasztalat, hogy mennyi pénzből lehet egy ilyet megvenni, a szurkolói kürt az 3 500 forint, ami nem szól ilyen hangosan. Azt akarom mondani, hogyha a szurkolói kürtötöknek ez a hangja nem tetszik, akkor lehet rajta alakítani. Egy kicsivel nagyobb csövet vesz az ember, akkor ennek egyrészt nagyobb tüdő kell a megfújásához, de nem is ez az igazán érdekes, hanem mélyebben fog szólni. Ha találunk bele egy csövet, akkor még akár hangolni is lehet a sípnak a hangját. Van hosszabb csövetek. Szóval, ha van hosszabb csövetek, akkor mélyebb hangot is lehet produkálni.
És itt tulajdonképpen ennél a mélyebb, lassabb mozgású kísérletnél ma jól fogjátok látni a működési elvét a dudának. Így. Pillanat, csak el kell igazítani ezt a léggömböt, hogy megfelelő módon rajta legyen. Jó. Ugye ez a csövecske azért kell, hogy mindenképpen bele tudjunk fújni levegőt, megfelelő mennyiségben. Pillanat. Még igazítunk egy keveset rajta. Egy fél perc is már rajta is lesz. Így. Jó. Pillanat. Az a helyzet, hogy ez egy kicsit sikamlós ez a rész, de mindjárt meglátjátok, hogy fog ez szólni rendesen. Megkérem Tamást, hogy amennyire lehet csak ezt a részét mutassa. Figyeljétek meg, hogy ez a lemez, ez egy ilyen hártyaként fog működni, és ez így föl lecsapkod, és ez hozza tulajdonképpen ebben a csőben, lengésben a levegőt. És azt hiszem, hogy jól látszik, hogy lejjebb. Így jó. Tehát tulajdonképpen itt is az történik, hogy ahogy én elkezdem belefújni a levegőt, a légnyomás az megemeli ezt a részt, és abban a pillanatban elkezd beáramlani a levegő. Igen ám, de a beáramló levegőnél kívül-belül más lesz a nyomáskülönbség, abban a pillanatban be is csukódik, és így alakul ki ez a jelenség. Na, minden esetre, hogyha van kedvetek, akkor ezt otthon viszonylag könnyedén lehet reprodukálni ezeket a kísérleteket. A következőben egy hőtani kísérletet szeretnék nektek mutatni. A hőtani kísérlethez mutatom a szereplőket. Van egy tányérba csapvíz. Találtam otthon két üvegpalackot, nem is biztos, hogy kettő kell, de egy biztosan fog kelleni, de van tartalék. És van ilyen üdítős doboz, hát ez inkább felnőtteknek való, ám bár mind a kettő alkoholmentes, tehát figyeltem arra, hogy ne legyen alkoholreklám az előadásban. Tehát idáig ez mindenki számára világos. Ami szükséges lesz, mivel hogy hőtani kísérlet, azért szükségünk lesz egy jó kesztyűre, és itt van a valódi főszereplő, ez egy úgynevezett gőzpingvin. Nem tudom, hogy láttatok-e, vagy nem láttatok ilyet. Ezt, hogyha megnyomjuk, akkor 130 fokos gőz lehet kifújni belőle. Ez azt jelenti, hogy van benne egy elektronika, tehát gyakorlatilag egy fűtőszál, ez folyamatosan 130 fokos hőmérsékleten tartja. Itt fölül ezt az edény teljes egészében bezárja ez a kupak, és ez a kupak, hogy be van zárva, és 130 Celsius fok a melegítés, akkor abból biztosan tudjuk, hogy 3 bar nyomás alakul ki. Ez nem teljesen középiskolás tananyag, de mindenképpen érdemes tudni azt, hogy abban az esetben, hogyha megnézzük, hogy a halmazállapot változásoknak mekkora a hőmérséklete, akkor a legtöbb diák hajlamos elfeledkezni arról a körülményről, hogy a nyomás nagyon erősen befolyásolja. Nézzük, hogy pontosan mit jelent ez. Celsius az ő skáláját, a hőmérsékleti skáláját úgy alkotta meg, hogy megkereste a víznek a fagyáspontját és a forráspontját. Ezt a távolságot osztotta föl 100 egyenlő részre, és így alakult ki az 1 Celsius fok hőmérséklet különbség. Csak egy kicsi történeti érdekesség, hogy Celsius pontosan fordítva találta ki, mert 0 foknak találta a víznek a forrását, és ahhoz képest, tehát gyakorlatilag ő fölcserélte ezt a kettőt. Na, a lényeg, hogy Celsiusról azt kell tudni, hogy a kísérletét
a tengerparton végezte el, hát ott volt az ő laboratóriuma, és akkor ez azt jelenti, hogy tengerszintre átszámított nyomáson, vagyis egy bár nyomáson. Ebben az esetben ezek az értékek, ezek teljesen így is vannak, tehát 0 Celsius fokon fagy a víz, és 100 Celsius fokon forr. Most tulajdonképpen ahhoz, hogy ez a víz ott bent nem forr, hanem csak gázhalmaz állapot és folyadékhalmaz állapot van, egyensúlyt tartanak ezek egymással ott bent. Ha kiengedjük, akkor viszont szerintem mindenki jól látja, hogy gőz keletkezik. A gőzzé válás az egy nagyon izgalmas folyamat. A folyadékból ki kell szakítani azokat a részecskéket, a vízmolekulákat. A kiszakításhoz viszont nagyon sok energiára van szükség. Hát ez azt jelenti, hogy 1 kg víz elforralásához elképesztő mennyiségű energia szükséges. Ami még ebben izgalmas, hogy a halmazállapot változás közben megnövekszik a térfogat. De nem is kicsit növekszik meg ez a térfogat, hanem nagyon. Azt kell mondjam, hogy a kísérletünknek a főmondani valója éppen ez lesz. Azt fogom csinálni, hogy veszek egy palackot, ezt a palackot fel fogom tölteni 130 Celsius fokos gőzzel. Ez azt jelenti, hogy addig fogom nyomni bele, ameddig csak gőz lesz ebben a palackban, és utána a palackot a nyitott szájával lefelé be fogom tenni a vízbe. Hát ezt a mozdulatot fogom csinálni, tehát fogom, beleeresztem a gőzt, és ide szépen beleteszem. És majd meglátjuk, hogy mi történik. Elmondom, hogy mi az, amire szeretnélek megtanítani a kísérlettel benneteket. A gőz, 1 liter gőz, az 1600-szorosára fog összezsugorodni. Tehát ez azt jelenti, hogy 1 liter vízből 1600 liter gőz keletkezik, de ez visszafelé is igaz, 1600 liter gőzből lesz 1 liter víz. Na most ez azt jelenti, hogy a gőznek a lecsapódása, hogyha hideget ér, akkor az nagyon gyors lesz. A hideg az a víz, ami itt ebben az edényben van. És akkor most nézzük a kísérletet, tehát az első dolog az lesz, hogy engedem befelé a gőzt. A gőz az, látjátok, süvít befelé, jön is kifelé. Én érzem a kesztyűmön, hogy egyre forróbb és forróbb az edény. Most már csak annyi tennivaló van, hogy ahogy az előbb is beletettem, berakom. És nézzétek meg, abban a pillanatban össze fog horpadni ez az edény. Azért teszi ezt meg, ez egy bonyolult kísérlet, mert a vizet, tehát eltűnik a gőz, és a gőz helyett lesz az 1600-ad része folyadék. Ez azt jelenti, hogy belül eltűnik a nyomás, a gáznak a nyomása, kívül a légnyomás elkezdi összenyomni, szívná felül szerencsétlen a vizet, csak hogy olyan gyors a folyamat, hogy a légnyomás hamarabb fejti ki a áldásos tevékenységét, mint ahogy a víz be tudna tódulni. Hogy ez világos legyen, meg fogjuk a kísérletet ismételni még egyszer egy átlátszó edénnyel, amiben sokkal jobban látjuk, és ezt nem is olyan könnyű behorpasztani, mint az üdítős palackot. Tehát akkor figyeljétek meg, amire még fölhívnám a figyelmet, hogy a gőz lecsapódásának vannak fokozatai. Az első pillanatban fogjátok látni, hogy amikor benyomom a gőzt, akkor az teljes egészében ilyen tejfehérszerűen meg fog jelenni, hogy teljesen átlátszatlan lesz ez az edény. Utána kitisztul, és fogjuk látni, hogy a gőz miközben lecsapódik, hogyan melegíti föl magát az edényt, a tartályt. Tehát figyeljétek meg, bekapcsolom, és pillanatokon belül nem látszik át, és aztán most már megint átlátszó. Szerintem ez szépen látszik. Most én annyit teszek, hogy melengetem a gőzzel, és amikor a kesztyűmön keresztül már érzem, hogy jó meleg, akkor ezt ugyanúgy bele fogom fordítani, mint az előbb az alumínium palackot, és meglátjuk a kettő között a különbséget. Jó? Amint látjátok, egy pillanat alatt meg tudtuk tölteni hidegvízzel, és hát akkor látjátok azt, hogy tényleg lecsapódik a víz, eltűnik, és a kísérlet nem másról szól, mint arról, hogy a halmazállapot változáskor a térfogatváltozás elképesztően nagy. Úgyhogy ezt mindenképpen gondoltam bemutatni.
ezt a kísérletet, ha otthon megpróbálnátok elvégezni, megint csak azt tudom mondani, hogy nagyon készüljetek rá, jusson eszetekbe, hogy kesztyű nélkül nem fog menni, tehát ilyen hővédő kesztyű nélkül, és én azt se bánom, hogyha megkéritek a szüleiteket, hogy légzetnek már rátok, hogy ne csináltok végzetes marhaságot. Azt akarom mondani, hogy van egy olyan kísérlet, amit most meg fogok nektek mutatni. Ez a talán a legkönnyebben elvégezhető kísérlet a mai kísérletek között. Szükség van egy pumpára, egy palackra, és egy olyan dugót tartok a kezembe, amely dugóba be van szerelve egy ilyen labdafújó szelep. Tehát ezek kellenek hozzá. Na most, azt fogom csinálni, hogy bezárjuk ezt a palackot, és elkezdem pumpálni, és egyre több és több levegőt nyomunk befelé. Közben azt is nézem, hogy mekkora a légnyomás bent a palackban. Most fogom, kiúzom a dugót, és amint látjátok, keletkezett egy felhő. Megismételjük a kísérletet még egyszer. Először a felhőt eltüntetjük csiribó-csiribá, szerintem jól látszik, és akkor elkezdem bepumpálni a levegőt. Ilyenkor a levegő összetétele ugyanaz marad kívül, mint belül, avval a különbséggel, hogy belül sokkal melegebb lesz a levegő, köszönhetően annak, hogy belepumpálom. Így, amikor kiengedem, a táguló gáz lehűl, és pillanatokon belül a benne levő víz mennyiség elkezd kicsapódni. Ha belenyomunk egy kicsit, akkor rögtön kitisztul a dolog. Tehát tulajdonképpen, ha meggondoljátok, ez egy olyan hőtani folyamat, ami megint csak a halmazállapot változásokkal foglalkozik. Azt is meg tudjuk mutatni, hogy hogyan keletkezik egy felhő. Ugye a vízben dús levegő fölfelé száll, elkezd lehűlni, és amikor már a vizet nem tudja oldatban tartani a levegő, akkor elkezdődnek a cseppképződések, és amikor a cseppek mérete akkora lesz, ami összemérhető a fénynek a hullámhosszával, akkor már zavarni fogja a látást, a fény szóródni fog rajta. Na, hol is tartottunk? Igen. Még mindig maradjunk a hőtannál, és egy olyan kísérletet szeretnék, igen, megvan. Egy olyan kísérletet szeretnék nektek megmutatni, ahol most nem a hidegre fogunk törekedni, hanem a melegre. És akkor nézzük a főszereplőket. Ide rakogatom ezek fogók. Az egyik főszereplő ez a valamelyik szög lesz. Itt van egy transformátor. Ezzel a transformátor annyit kell tudni, hogy valamikor egy mikrohullámú sütőben volt. És amikor a mikrohullámú sütőben az egyik oldal az árlatossá vált, a nagyobb feszültségű oldala, akkor kikerült a kukába, én kikukáztam, csináltam belőle egy másik, tehát csináltam hozzá egy másik, és ez fontos, egy másik szekunder oldalt. A szekunder oldal, ha megnézitek a transformátornál, itt a primer oldal, ez kerül a hálózati áramba. Ez viszonylag nagy menetszámú, ami itt fölötte van, az összesen 1-2-3 menet. Tehát akkor a 2000 volt helyett most csak néhány voltos feszültséget fog ez produkálni, és ennek a feszültségnek a feszültség kicsi, a teljesítmény továbbra is megmarad akkora, amekkorának kell lenni, vagyis valójában nekünk semmi más tennivalónk nincs, hogy megállapítsuk, hogy a feszültségünk az kisebb lesz, mint amekkora volt kezdetben, az áramerősség pedig sokkal nagyobb. Hogyha áram folyik keresztül egy vezetőn, akkor legtöbbször ellenállásba ütközik, és ez az ellenállás, ez abból is kimutatható, hogy megmelegszik az a vezeték, amin keresztül folyik az áram. Hát akkor lássátok meg, itt van, még nem kapcsoltam be a transformátort. A transformátor két kivezetésére rátettem a szorítókat, és gyakorlatilag így egy zárt áramkört hoztunk létre. Ugye 1 kV-amperes ez a transformátor, vagyis ennek a teljesítménye nem csekélység. Kapcsoljuk be. Azt fogjátok látni, hogy először csak egy kicsit füstöl,
aztán előbb-utóbb még azt is látjuk, hogy világít, sőt, mi több, el fogunk jutni odáig, meg is fog olvadni, és el fog csöppenni a vezeték. Azt hiszem, hogy mindenki láthatta, hogy az elektromos áramnak a hőhatását hogyan lehet röviden és tömören bemutatni. Amíg elpakolok, szeretném fölhívni a figyelmeteket, egy kérdést tennék föl, amit nem kell most rögtön megválaszolni, de esetleg, hogyha nem sikerül megválaszolni, akkor a tanárotokat, fizika tanárokat mindenképpen kérdezzétek meg, hogy miért nem ez a hárommenetes tekercs kezdett el világítani, miért pont a vas szög? Ez egy jó kérdés, én azt gondolom, hogyha ez sikerül megválaszolni, akkor a gatyába rázás egy kicsit jobban sikerül. No, ezt óvatosan kell elvinni, mert ugye ugyan már nem látszik, de még meleg. Igen. Jó, akkor ez is megvolt. És akkor most térjünk át egy olyan kísérletre, ami az alacsony hőmérsékletek világába fog elvinni minket. Én hoztam cseppfolyós nitrogént, amiről annyit kell tudni, hogy az intézetünkben nagyon sokszor használunk cseppfolyós nitrogént, de azért használjuk ezt a cseppfolyós nitrogént, mert hát, hogy dicsekedek, az intézetünkben tudnak Magyarországon a leghidegebbet csinálni. Ugye, aki kellően odafigyelt és kellően nagykorú, az tudhatja, hogy a hőmérsékleti skálánk, ugye Celsius után egy kicsit még úgy gondolkodtak a tudósok rajta, és megállapították, hogy fölfelé nincs határa, de lefelé van egy határ, ez az abszolút nulla Celsius fok. Hát az intézetünkben az abszolút nulla Celsius fokot 10-5-en pontossággal meg tudják közelíteni, és Magyarországon itt tudnak a leghidegebbet csinálni. Tehát a cseppfolyós nitrogént viszont arra használják, hogy előhűtésnek. Tehát akkor, amikor nagyon alacsony hőmérsékletekkel dolgoznak, akkor ugye azon belül van mínusz 276 Celsius fok, és kívül pedig, hogy a hőt tudják gátolni, hát ez a mínusz 200 Celsius fokhoz közelítő hőmérsékletű anyaggal hűtünk. Na, tehát akkor tessék megfigyelni, a levegőnek egy komponenséről beszélünk, a nitrogénről. Ez a nitrogén, hogyha kellően lehűtjük, akkor cseppfolyóssá válik, és így néz ki körülbelül. Én egy olyan edénybe tettem bele, ami hőszigetelt. Hát a hőszigetelését csak annyira erőltettük, hogy azért látható legyen. Hogyha egy szabályos gyúáredényt szeretnénk csinálni, akkor ennek foncsorozottnak kéne lenni, hogy a hősugárzás sem melegítse, de mindenképpen azt kell mondjam, hogy amit látunk, hogy egy cseppfolyós nitrogén, mínusz 196 Celsius fok hideg cseppfolyós nitrogént öntöttünk egy szobahőmérsékletű üvegedénybe, ettől a nitrogén kegyetlen módon forr, mert számára egy elképesztően forró tartályba került be. Cseppfolyós nitrogén forr, és a forrásával a környezetétől, a tartálytól vonja el a hőt, és így elő lehet állítani azt, hogy a tartályunk egy idő után átveszi a cseppfolyós nitrogénnek a hőmérsékletét, tehát mínusz 196 Celsiusra le tudtuk hűteni. Aki megfigyeli közelről ezt az edényt, láthatja, hogy forrásban van. Azt nézem, hogyha mögé állok, akkor látszik jobban. Igen, szerintem a mögé állok, akkor jobban látszik. És azt figyeljétek meg, és ez a legizgalmasabb dolog, hogy a fizikusoknak a keze, például az én kezem, az egy mágikus kéz. Ide teszem a kezemet, és abban marad a forrás. Nézzétek meg. Abban maradt, ugye? Elveszem a kezem, és rögtön elkezd forrni. Na most ez persze bolondozás, ezt nem kell hozzátennem, tehát mindenki értheti, hogy nem erről szól a történet, hiszen elmondtam, hogy a fizika törvények objektívek, megismételhetők, stb. Stb. Bárki kijönnek közületek, és lenne akkor a keze, hogy ezt teljes egészében be tudja fogni, hogy ne tudjon szávozni levegő vagy gáz, akkor mindenkinek így megállna a forrás, hiszen ilyenkor a forrástól keletkező gáznak a nyomása megnövekszik, nem tud szabadon eltávozni, és ennek eredményeként a cseppfolyós nitrogénnek megváltozik a forráspontja. Tehát a forráspont úgy változik, hogy a forrás abban marad. És ez többször is megcsinálható, tehát tulajdonképpen a cseppfolyós nitrogénről, ha megnézitek, akkor szintelen,
szagtalan, tehát ha szagos lenne, az érdekes lenne, hiszen 78%-a a levegőnek nitrogénből van, tehát akkor folyamatosan éreznénk ezt a szagot. Na, viccet félretéve, ezt látjuk, és én ezzel fogok a továbbiakban kísérletezni. Az első kísérletezés arról fog szólni, hogy keresek egy léggömböt, és ezt a léggömböt föl fogom a tüdőmmel fújni, és lehűtjük cseppfolyós nitrogénnel. Volt valahol. Aha, megvan. Tehát le fogjuk hűteni a felfújt, a tüdőmmel felfújt léggömböt cseppfolyós nitrogénnel, és amit szeretnék megmutatni, a hőtamban a hőtágulás témaköre. A hőtágulás azt jelenti, hogy ha a hőmérsékletét megváltoztatjuk egy anyagnak, megváltozik a mérete. A megváltozó méret az egyaránt jellemző a szilárd, a cseppfolyós és a légnemű anyagokra. Itt most jellemzően légnemű anyaggal kísérletezünk, vagyis nitrogénnel. És ebből a cseppfolyós nitrogénből öntünk egy keveset a léggömbre, és ahogy ráöntöm, úgy fogom ráönteni, hogy a legnagyobb módon nedvesítse meg a léggömböt, a léggömb felületét a legjobban nedvesítse meg ez a folyadék, és figyeljétek meg, hogy a léggömb elkezd összehúzódni. Egyre kisebb és kisebb lesz a térfogata, és azt kell mondjam, hogy ha sikerül teljes egészében lehűteni, akkor teljes egészében folyadékká változik a bent levő levegő, hiszen mind a nitrogén, mind az oxigén, mind a nemes gáz folyadékká válik, és az 1600-ad részére húzódik össze. Vagyis a 6 literből 6/1600 liter lesz. Ez azt jelenti, hogy maga a léggömb így elfér a tenyeremben. Persze elkezd utána melegedni a környezet hőjétől, és ha egyre jobban melegítjük, akkor vissza fogja kapni az eredeti alakját. Tehát a hőmérséklet változásával az összehúzódás és a kitágulás lehetett megnézni. Úgyhogy annyit szeretnék elmondani, hogy ezt elő lehetne adni, ezt a kísérletet úgy is, hogy én most egy bűvész vagyok és csiribú csiribá, de az nem lenne korrekt itt ezen a területen. Ha pedig a televízióban adnám el, és azt mondom, hogy én mentalista vagyok, ott elfogadott dolog. Tehát ott lehet vég nélkül hazudozni. A következő kísérlet arról fog szólni, várjunk csak, igen, arról fog szólni, hogy hát azért, hogyha nem teljesen világos, a mentalista trükkök közé tartozik ez a kísérlet. Tegye már meg, kedves kolléga, hogy megpróbálja így föltenni a kezét, és hogy összenyomni a palackot, amennyire bírja. Szóval ez a palack, ez hát egy jó nagy nyomás van benne. Ha nem hiszi el valaki, hogy mekkora a nyomás, csak mutatom, hogy a kollégának mennyire nem volt esélye, tehát hogyha rátámaszolok, akkor saját súlyomat is simán megtartja, pedig bizony egy mázsa fölött vagyok. Na, tehát viccet félretéve, ezt a palackot összenyomni nem lehet, de hogyha mindenki segít nekem, és küld egy kis energiát, akkor szívesen összenyomatjuk ezt a palackot. Jó, tehát akkor ezt a palackot ide lerakom, így, küldjetek nekem energiát, és én fogom is, amit ti küldtetek energiát, avval összenyomjuk a palackot. Még egy kicsit küldjetek többet. Nem sokára fog menni, én már látom, pillanatokon belül vicsorogni kell hozzá, hogy sikerüljön a kísérlet, és így csinálunk. Küldjetek még egy kis energiát. Na, fog az menni, csak annyit kell várni, hogy az előző kísérletben az ott maradt cseppfolyós nitrogén hűtse le a palacka alját, és a benne levő nagy nyomású gázból legyen egy folyadék. Tehát ez az egész, ez egy bolondozás volt, de mindenki láthatja azt, hogy a palack saját magától, látszólag saját magától húzódik össze. Valójában ebben az edényben, amit alatta van, van egy kis cseppfolyós nitrogén, ez kellett ahhoz, hogy a kísérlet sikerüljön. Nézzétek meg, hogy itt van az a folyadék mennyiség, amely az elébe ezt a nyomást produkálta, és ez a folyadék mennyiség
nek a nyomása, ami gázhalmaz állapotban volt, nem tette lehetővé, hogy akár a tanár úr, akár én magam ezt összenyomjam. Viszont, ha lehűtjük, akkor egy halmaz állapot változás révén a töredékére húzódik össze, és lesz belőle egy ilyen összehorpadt palac, tehát ez a kísérlet részben a légnyomásról, részben a halmaz állapot változásokról szól. A halmaz állapot változásokkal kapcsolatosan természetesen még nézegethetünk egy dolgot. Itt van egy palack, és ebbe a palackba öntsünk egy kis cseppfolyós nitrogént. Hát ugye ez a palack, amelyik itt a hátam mögött recseg, ez addig fog recsegni, ameddig föl nem veszi az eredeti alakját, és utána már nyugalomba lesz. Most még könnyedén össze lehet nyomni, még van is benne egy kis folyadék, de rövidesen olyan lesz, mint amilyen volt. Na tehát itt van a palackunk, öntsünk bele egy kis cseppfolyós nitrogént, és a nitrogén, mint ugye tapasztaltuk, az ott szépen forr benne. Jó. Ez a dugót, hogyha én bedugom, akkor a keletkező gáz nem tud szabadon kitávozni, eltávozni, ezért aztán egyre nagyobb és nagyobb lesz benne a nyomás. Amikor akkora lesz a nyomás, akkor egyszerűen a dugót nem fogja tudni megtartani, és a dugót ki fogja lőni. Ugye most jön az a kérdés, hogy hogyan lehet ezt a kísérletet otthon majd elmagyarázni a szüleiteknek. Hát az egyik magyarázat az, hogy ott volt az az őszhajú vénember, és bedugta a dugót, az egyszer csak pukkant és fölrepült a francba. Lehet így is elmondani, de el lehet mondani kicsit szabályosabban. Akkor, amikor a dugóval lezárjuk a palackot, akkor a palacban növekedik a nyomás. Tudjuk a palacnak a térfogatát, tudjuk a palacnak a nyomását, a kettőnek a szorzata az éppen, milyen mennyiségű? Talán el tudom képzelni, hogy ki tudod kurblizni. Miben mérjük a térfogatot? Ne nyisd ki a telefonodat. Miben mérjük a térfogatot? Köbméterben, mondjuk az esély alapmértékegység. Miben mérjük a nyomást? Hát bárba vagy paszkálba, kinek melyik tetszik, de mondjuk maradjunk a paszkálnál, jó? A paszkál ugye az hogyan jön ki? Úgy, hogy newton per négyzetméter. De ideig ez követhető. Szorozzuk össze a kettőt. Köbméter szorozzunk newton per négyzetméterrel. Newton szor méter, erre mifelé, remélem nálad is, és az nem más, mint a zsúl. Honnan tudjuk, hogy zsúl? Hát úgy, hogy a nyomás is skalár mennyiség, meg a térfogat is skalár mennyiség, akkor ez a kettő szorzata is csak skalár lehet, ezért nem newtonméter, hanem zsúl. Mert a newtonméter az egy milyen mennyiség? Ez egy vektor és a nyomaték, a forgató nyomatékról beszélünk, de te ugye világos, kezelhető a történet. Na nézzük még egyszer. Tehát akkor odáig értettük, hogy az itt keletkező gáz nyomása az, és a térfogat együttesen az egy energiamennyiséget, egy munkamennyiséget ad. Ez adódik át a dugónak. A dugó a kezdetén nyugalomban van, a kísérlet megindulásának pillanatában nagy sebessége van, tehát ez azt jelenti, hogy valahonnan energiát kapott, hogy mozgás energiája legyen. Ez azt jelenti, hogy a palacban levő nyomás energia mozgás energiává alakult. Utána a mozgás energiája révén elkezd magasabbra és magasabbra menni, és lesz helyzeti energiája. Meg tudnád-e mondani, hogy a mozgás energiának mi a mértékegysége? 1/2 m-szer V négyzet, az M-et, hogyha megnézed, akkor azt ugye kilogrammba szokás beírni. A V négyzet az arra mifelénk méter négyzet per szekundum négyzet, és az ismételten zsúl. Az M-szer G-szer H szorzat hogy nem éppen zsúlt fog adni. Tudod, hogy még küzdök veled? Hogy megértsétek mindannyian azt, hogy a legnehezebben megtanulható fogalom fizikában az energia. Azért, mert a fizikának nincs olyan része, amiben az energia ne szerepelne. Bármelyik részét megnézed, az energia ott van. És ha az energiáról mindent szeretnél tudni, akkor a fizikának minden fejezetét meg kell tanulni.
Ezért, ha bárki a fizikában nem fejezte be az összes fejezet elsajátítását, csak dolgokat tud az energiáról, de mindent nem. Világos? Arról az meg csak egy külön habatortán, hogy a fizikusaink, akik kutatták a tudományt, azok elindultak a hőtamban, és ott kitalálták, hogy kalóriáról beszélünk. Egy másik, mindenütt más lett a mértékegység. Kellett egy idő, míg rájöttünk, hogy minden egyes helyzetben ugyanarról a nagyon bonyolult fogalomról, az energiáról beszélünk. Na, nézzük meg még egyszer. Pillanat. Teszünk bele egy kis cseppfolyós nitrogént, és azért megmutatom nektek, hogyha fogja az ember, megismételjük még egyszer ezt a rakétás kísérletet fogom, így, nézzétek meg. Azt hiszem, hogy ez elég meggyőző, nem? Tehát a kísérletről mindenképpen elmondhatjuk, hogy átment a túlfelére. A kérdés csak az, hogy a palack miért ment annyival messzebbre, mint a dugó. Ugye a kérdés az nagyon jogos. Ha utána akarnánk járni ennek a kísérletnek, hogy a dugó miért repül olyan lájtosan a palackhoz képest, akkor nagyon egyszerű dolga van az embernek. Első lépés, hogy egy mérlegre ráteszem a palackot, megmérem, dugót megmérem, és hát az a helyzet, hogy a dugó nehezebb, de ennyivel nem. Viszont, ha megfigyeli az ember a kísérletet, akkor az úgy fog kinézni, hogy itt van benne nem kevés mennyiségű cseppfolyós nitrogén, bezárja az ember a dugót, és ami el fog röpülni, az csak a dugó. A palack is, a nitrogén is ott marad a helyén. Legalábbis úgy szokott. Jó, tehát akkor ez megvolt. Na most abban az esetben, amikor én a palackba beleteszem a nitrogént, és átfordítom, akkor elsőként ki fogja lőni a dugót, igen. Ki fogja lőni a dugót? Hátra repül a cseppfolyós nitrogén, azt hiszem, azt jól láthattátok, és a cseppfolyós nitrogén valamit sikerül szétlőnöm? Jó van, akkor rendben van. Tehát akkor ugye először elrepül a dugó, aztán elrepül a nitrogén, és utána még a nagy nyomású levegő, vagy gáz, és ez azt jelenti, hogy 3 fokozatú rakétánk van. És ennek a végsebessége még szép, hogy nagyobb. Na ja, úgyhogy végül, de nem utolsó sorban, látom, hogy időben elmaradtunk, azért még egy dolgot mindenképpen szeretnék megmutatni. Itt van ez a kísérlet, amikor dugóval lezártuk a palackot. Ezt most én megcsinálom úgy, hogy nem csak immelámmal teszek bele cseppfolyós nitrogént, hanem teljesen feltöltöm cseppfolyós nitrogénnel, inkább így. És ezzel a cseppfolyós nitrogénnel telítöltött palackot fogom lezárni. És megnézzük, hogy ez mit fog hozni magával. Amint látjátok, színültig töltöttem cseppfolyós nitrogénnel, megvan a dugó, egy kicsit másmilyen ez a dugó, van benne egy cső. Egy ilyen üvegcső, és nézzétek meg, mi történik, berakom, és egy ilyen cseppfolyós nitrogénből készített szökőkutat fogunk csinálni. Természetesen a cseppfolyós nitrogén szökőkútnak a működése is energetikai magyarázatra megy vissza, hiszen itt is kialakul a nyomási energia, mozgási energia, helyzeti energia, és a közelülők még a hőenergiát is látták. A tapsó meg csak annyit szeretnék mondani, hogy a fizika nevében köszönöm, nem nekem tapsoltok, hanem a fizikának, mert az gyönyörű és csodálatos. Az elköszönő kísérlet jön, amiben hát ez inkább a legidősebbekhez szólnék, de azért fog tetszeni nektek valószínűleg a kísérlet. Az a lényege a dolgoknak, hogy a cseppfolyós nitrogénről, amikor elkezdtem én bemutatni, akkor mutattam nektek, hogy itt van ez az edény,
és ebben az edényben a cseppfolyós nitrogén, ha így nagyon messziről nézi az ember, és nem érti, hogy mit, tehát hogyha forrás levesszük, akkor azt mondom, hogy nagyjából összehasonlítható vízzel. Miért merem ezt mondani? Hát színtelen, szaktalan, átlátszó, ha meggondoljuk, akkor kinézetre, ránézetre alig különbözik. Nézzünk egy másik adatot. Ha megnézi valaki a sűrűségét a víznek, akkor az 1 kg per köbdeciméter, a cseppfolyós nitrogénét meg 0,9, tehát alig van eltérés. Ha egy kicsit még tovább nézegetjük, akkor azt lehet mondani, hogy a molekula méretét az ember megnézi, akkor 2 darab nitrogén van benne, a vízben van egy oxigén és 2 hidrogén. Itt is alig nagy, de van különbség, de alig van. Tehát nem nagyon lehet megmagyarázni. Amiben nagyon különbözik a két folyadék, tehát a víz és a cseppfolyós nitrogén, az a forráspont. Ez azt jelenti, hogy 300 Celsius fok körülbelül, vagy kerekítve a cseppfolyós nitrogén és a víz forráspontjának különbsége. Mivel lehet ezt megmagyarázni? Azért mondom, hogy a magyarázat nem... Tehát azt mondanám, hogy ez ilyen szakkörű, félig meddig szakkörű, de minimum emel szintű dolog. Ha valaki megkérdezi, hogy mi történik egy folyadékban, miközben forrásba jön a folyadék, molekuláris szinten könnyedén meg tudjuk magyarázni, hiszen azt mondjuk, hogy ott vannak a molekuláknak mindegyiknek van egy pici energia, és ezért rezgésket végez a helyzete körül. Ha ezek a rezgésnek az amplitúdja kellően nagy, ki tud szökni egy felületből, és akkor önálló életet él, és így egyenként molekulák fognak röpködni. Világos, hogy ahhoz, hogy a folyadékból a molekula ki tudjon szakadni, ahhoz energia kell. Az egyik esetben, a víz esetében nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok energiára van szükség, hiszen a víz az dipólus molekulákból áll, és a dipólus molekulák közötti kulomberőt kell felszaggatni. A cseppfolyós nitrogén esetében pedig a cseppfolyós nitrogén csak a van der Waal erők maradtak, azok pedig nagyon könnyedén felszaggatható. Most már látom, hogy ül a hangulat, már mindenki elvesztette a részt, de még egy picit, még egy kicsit várjatok. Ha megnézné valaki a folyadékvíznek a szerkezetét és a cseppfolyós nitrogénét, elképesztően nagy különbség van. A folyadékvízben úgynevezett klasztereket találunk, a vízmolekulák összetapadnak 60-80-100 molekulából álló ilyen klaszterekre, ilyen kis önálló életet élő egységekre, és ezeknek a klasztereknek a mérete sokkal-sokkal nagyobb, mint a nitrogén molekulák. A nitrogén molekulák egymásról nem nagyon akarnak tudni, hiszen apolárosok, nincs, ami összekösse őket. Ugyanez a víz esetében pedig nagyon egyszerű, hiszen ott a kulomberők összetartják. Milyen órára jöttetek? Tanévkezdő gatyában rázó fizika órára, igaz? Itt a főszerep a kísérleteké, hogyha én ezt most nem tudnám kísérlettel igazolni, amiről eddig beszélek, akkor az elég gáz lenne. Na nézzük meg, hogyan lehet megcsinálni. Azt biztosan tudjuk, hogy a víz klaszterekből áll, és ilyen szép nagy csomagocskákból állnak, míg a nitrogén pedig egy kis apróból. Hogyan lehet külön szedni például a mákot és a diót, ha összekeverjük? Egyszerű, egy megfelelő méretű szitába kell beletenni, ahol diószemek felakadnak, mákszemek átzuhannak. Ugye ez világos? Ugyanezt fogjuk csinálni. A szita az egy kalap, egy férfi kalap lesz. Ez a férfi kalap úgy készül, hogy a nyúlszőrét addig ütögetik egymáshoz, filcelik, amíg a víz át nem megy rajta. Az idősebbek, a tanárkollégák biztos emlékeznek a Volt egyszer egy vadnyugat című örökzöld filmre, aminek az eleje úgy kezdődik, hogy hárman várnak a vonatra, és az egyik közülük egy kalapba így csöpög a víz. Mikor megérkezik a vonat, megissza a kalapból, és kezdődik a film. Ez azt is mutatja, hogy ezen a víz nem megy át. Ez egy tapasztalat, most én ebben nem sokat foglalkoznék, de a cseppfolyós nitrogén, ha kisebb a víznél, lényegesen kisebb, akkor ha belöntjük a kalapba, akkor át kell folyjon rajta. Azt hiszem, ez elég jól látszik. Olyan gyorsan átfolyik ez a kalapon ez a víz, vagy ez a nitrogén, hogy akár a kalapot használhatom arra, hogy megköszönjem a tíves figyelmüket. Köszönöm a figyelmet!
egy dolgot szeretnék elmondani. A mai előadás rövidesen föl fog kerülni a YouTube csatornámra. A YouTube csatornámra nem kell feliratkozni, nem származik belőle bevételem, és aki feliratkozik, az nem kap értesítést, csak azért, mert gyerekeknek megszánt tartalom van. Illetve, ha nagyon ügyekszik valaki, akkor kaphat értesítést, de hagyjuk ezt az egészet, ez engem nem érdekel. Ez az egyik. A másik, ugyanebben a teremben, szeptember 30-án, este 9 órakor, fogom tartani az előadásomat itt, kivételesen itt. A tantermünk a Fizika Intézetben, a nagy terem az sajnos felújítás alatt van. Zene és fizika, egyetlen egy előadás lesz este 9-kor. Köszönöm a figyelmet, még a kollégáknak annyit, hogy ott hátul az intézetről, a karról, a villamoskarról különböző szóranyagok vannak. Dallos Györgyi kolléganőm segít ebben eligazodni. További szép napot kívánok!